Én Gyuszika vagyok, és ebben a videóban megesszük a sajtos tésztát. Itt van a sajttészta, és fúj, nagyon üdös. Jaj, neki kell volna még. Mint a sajtos popcorn. Tényleg. Hajjá. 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 Ez forró. Várjuk ki, hogy ilyen tálok vár. Van benne víz? Na. Nem rossz. Várjál. Hozzuk hozzá tahinot. Van. Nézzétek meg az előző videót. Ebben le fogom érni, hogy honnan szereztük ezeket a kajákat. Na, már jobb íz lesz. Csípős lesz. És én spicy king vagyok. Na. Istenem. Hello? Na? Aha. Szakadok egy kis tenni. Ja. Hát ez benne, csak hogy ez olyan méret, hogy a lecsóba szakadom bele, csak erős paprikáról van. Még az gyerekek se esznek belőle olyan. Várjál, mert mindjárt kiszakadtam, várj egy kicsit. Hát. Ezt soha nem akartam mondani. Ez volt eddig az életem legrosszabb Cheetos terméke. Sziasztok, én Gyuszika voltam. Iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot.